hogy legyen még, sok legyen szépen, itt az illetel. Olasz Ádám! Augusztus 20-án a születés napja! Tapsoljuk meg ezt a barbot! Az időt. A történet arról szól, hogy a Delta táborban nagyon-nagyon belünkben összebarátkoztunk, és az Andris barátunk behozta az Ádámnak a táboros barátaink már nem biztos, hogy így jódolnak. Isten étesen Olasz Ádám, és hát mondjál valamit, légy szíves. Nagyon szépen köszönöm. Utálok titeket, hogy eljöttetek, nem az nagyon szeretem, és köszönöm szépen. Csak hogy újra elkezdhessünk, hogy tapsoljátok meg aztán együtt tőletek, jó? Köszönjük szépen ezt a meglepetést! Az Ádám, ezt még nem is láttunk, basszunk be, boldog születésnapot! Tudok még egy kocsmát! Meg minden van írva, hogy a kurva anyát, de ezt nem mondhatom. Igen. Elmentem az itát. Az összes szöveged itt van, az a 4 sor, hogy... Így van, ebbe kezdeni. Nagyon szépen köszönjük, srácok, köszönjük szépen ezt a lehetőséget. Arra nem most, hogy a pásztis itt lesz. Azok is ismerek, akik nem voltak a Delta táborban, mondjuk a Delta indulóba, hogyha benne vagytok, menjünk neki! Köszönjük!